A Szatlab SL7-es vevőt tesztelem erdőben, Pécsett, a Mecsextrém Park felé vezető úton. Ugye látható magas és lombkoronával, sűrű lombkoronával rendelkező fák alatt történik a mérés. Itt az út fölött ugyan van egy kis nyílás, de tulajdonképpen végig fedett égbolt alatt történik a meghatározás. Itt látható, hogy már meghatároztam egy pontot 4-szer egymás után különböző módszerekkel, egyszer saját bázissal, helyesebben 2-szer az 1-es és a 2-es pont a saját bázis, a 3-as az a Corrigóval, a 4-es a Lechnerrel, és most a Lechner van kiválasztva kitűzendő pontként a 4-es számú, helyesebben végül is tulajdonképpen mind a 4 ponton állok egyszer, hiszen ez a 4 pont ugyanaz a pont 4-szer bemérve, de most a Lechnerre vagyok csatlakozva, ami ugye a 4-es számú pontnak a meghatározását jelenti, és látható, hogy az 5 cm sugarú kör, a piros kör, azon belül van mind a 4 pont meghatározás, tehát az 1-es, a 2-es, a 3-as és a 4-es pont is gyakorlatilag egy 5 cm sugarú körön belül van, annak ellenére, hogy ilyen fedettségű helyen történik a mérés. Azt hozzá kell tenni, hogy itt nem tudott inicializálni a vevő, tehát ki kellett mennem oda az út közepére, a nyitottabb, kicsivel nyitottabb égbolt alá, és ott történt az inicializálás, ott lett fix a pozíció, de ahogy ide bejöttem, fix maradt a pozíció, tehát itt láthatóan fix a pozíciónk, és a néhány perccel ezelőtt végrehajtott mérés a Lechner rendszeréhez képest most 2 cm eltérést mutat vízszintes értelemben, és 1 cm alatti magassági értelemben. Most a High Target Coolbox 20-as vevőjét tesztelem, meglehetősen fedett környezetben, Pécsett a Mecsextrémhez vezető út mellett, ott látható a vevő a fák alatt. Hát ez a kis Coolbox 20-as vevő, ugye ez ilyen picike. Az adatgyűjtőn látható 1-es, 2-es, 3-as, 4-es pontok a Szatlab SL7-es geodéziai vevővel lettek meghatározva, különféle módon, és mint látható, a Coolbox 20-as vevő is RTK fix pozíciót ad. Most egyébként a Corrigóra vagyunk csatlakozva, és a Corrigóval történt pont meghatározás az a 3-as számú pont. Egyébként a körnek a sugara 5 cm, tehát látod, hogy a mostani pozíció, amit a kék nyílhegy reprezentál, az gyakorlatilag a korábban az 1-es, 2-es pont az a saját bázisos meghatározás volt, ahhoz képest is 5 cm-en belül van, de a többi ponthoz képest tulajdonképpen szintén 5 cm-en belül vagyunk. Rendkívül jó a pontossága ennek a kis vevőnek, még ilyen nagyon fedett környezetben is. A Coolbox 20 vevő ott, ahol az előbb álltunk, tehát a magas fák koronája alatt közvetlenül, nem tud inicializálni. Ki kellett jönnöm ide az út szélére, egy kicsit nyitottabb az égbolt. Van itt egy kis luk, amelyen keresztül stabilabb műholdjelek érkeznek. Itt viszont már tudott inicializálni a vevő, látható, hogy itt RTK fix a pozíció, és ha így most bemegyünk a fedettebb részre, ott ahol az előbb voltunk, akkor nagy valószínűséggel megtölti a fixet, ugye most eldobta, de ismét fix lett. Tehát most már bent a fák alatt vagyunk, fix a pozíció, és megnézzük, hogy az előbb meghatározott pontokhoz képest most mekkora ismét az eltérés. Most a Lechner korrekciószolgáltató jeleit használjuk. Azt látjuk, hogy a függőleges árbosz mellett a
vízszintes távolsága, a HD érték az 4 cm, tehát a kiválasztott ponthoz képest 4 cm-re vagyunk. A kiválasztott pont az most a 4-es pont, de bezoomolunk, és akkor jobban látni fogjuk, hogy mi is a helyzet. Tehát a kör sugara az 5 cm, és látható, hogy a kör sugarán belül van tulajdonképpen az összes pontunk, amit korábban más vevővel határoztunk meg, ugye nagyobb pontosságú geodéziai vevővel, de a kék nyílhegy is az 5 cm sugarú körön belül van, tehát gyakorlatilag majdnem ugyanolyan pontossággal dolgozik ez a kis Q-box vevő is, mint az igazi nagy geodéziai SL7-es, SATLAB SL7-es vevő. Most ezt a kis tenyérnyi méretű Q-mini A10 készüléket tesztelem. Mint látható, itt is RTK fix a pozíció, de természetesen ez a vevő is, aki ilyen kis antennával rendelkezik, csak itt a kis nyílás alatt tudott inicializálni. Most megnézzük, hogyha bemegyünk oda a fedett részre, a magas fák alá, a sűrű fák alá, akkor ott fix marad-e a pozíció. A ponton egy kis trükköt alkalmazok, úgy helyeztem el a készüléket, hogy az antennája az árboc fölött legyen, és próbálom függőlegesen tartani az árbocot. Most sikerült függőlegessé tenni, és láss csodát, itt tökéletesen hozza a 4-es számú pont helyzetét. Ugye az 1-es, 2-es, 3-as, 4-es pontok itt, amelyek itt látszanak, a SATLAB SL7 geodéziai vevővel lettek meghatározva, és úgy tűnik, hogy a Q-mini A10 ugyanezen a helyen fix pozíciót ad, és a korábban meghatározott pontokhoz képest 5 cm-en belül van, a kör sugara az 5 cm.